Mi, a Pilis-Hargita vándorai a Jóisten segítségével és szívünk szeretetével elhoztuk a zászlót a Pilisből a Madarasi-Hargitára, hogy utat nyissunk Székely és Magyar között, és hogy kapcsolatot építsünk az ember és a természet közt. Utunk végén kinyújtjuk jobbunkat Székely testvéreinknek, és minden velünk egyetértő nemzettársunknak és embertársunknak, hogy készfogásunkkal lépjünk szövetségre a közös jövőnk érdekében. Hirdeti büszkén a Pilis-Hargita túrázók oldala. Szeretettel köszöntöm a magyarok minden kedves hallgatóját, Horváth Ágnes vagyok. A Pilis, a Börzsöny, a Cserhát, a Mátra, a Bükk, a Zemplén, a Szalánci-hegység, a Vihorlát, Szigyák, Borló, Nagyszőlősi-hegység, Avas, Kőhát, Gutin, Lápos, Cibles, Radnai havasok, a Borgói-hegység, a Keleme-havasok, majd a Görgényi havasokon át jutott el a csoport viharvert zászlaja egészen a Hargitáig. A 21 hegység összefüggő láncot alkot a magyarság két szent hegye között. A hatalmas hegyvonulat a Kárpátok belső peremén a Duna-kanyartól a Székelyföld szívéig húzódik. E hegységek nagy része a Duna-Zug vulkánroncstól a Hargitáig tartó új harmadkodi vulkáni lánchoz tartozik. Ennek ösvényeit járta 7 évig az összekapaszkodást sürgető vándorcsapat. A hátizsákot az elkövetkezendő szűk 1 órában Hegedűs Gergely és Pál Levente cipelik. Pál Leventével valamikor a budapesti Székelykörben találkoztam, ebből vonom le azt a nagyon okos következtetést, hogy hát nyilván Székely, de azt nem tudtam, hogy túrázik is. Pál Levente, illetve Hegedűs Gergely ül még itt velem szembe. Most is nagy hátizsákkal érkeztek, de nem tudom, hogy tényleg gyalogtúrából, egyenesen valahonnan a hegyekből, vagy pedig ez ilyen hétköznapi viselő. Pont ezzel kezdtem, hogy Levente, ez kicsi lesz ez a hátizsák, nem fogunk messzire. Hát én turázom is Tátra és Erdély részeint, Magyarországon is, kisebb-nagyobb sikerrel. Csak hobbiból vagy elhivatottságból? Elhivatottságként turázom, megismertem a Pilis-Hargita csoportot Hegedűs Gergely vezetésével, és úgy kerültem a csoportba. Igen. Hát épp annak köszönhetően találkoztunk, hogy mindketten nagy túrások vagyunk, és igazából a mi túracsoportunk az már 7 éve jár. Ez melyik bizonyos utat a Pilistől a Hargitáig sikerült végigjárnunk. Azt szokták mondani, hogy ez a magyarság két szent hegye, ugye? A Pilis és a Hargita. Igen, nagyon örülök, hogy ez így elhangzott, mert éppen ez a lényege, hogy ezt a két hegyet, és hát azt az erőt is, amit ezek képviselnek, azt a szellemiséget mi összekapcsoltuk és egyé változtattuk, és ezzel a magyar egységnek is adtunk egy lökést, támogatást. Úgyhogy ha a szellemi síkon nézzük a célját, akkor ez volt, és ezzel teljesült, és így valahol itt jött be a képbe Levente. Szóval 7 évről beszélünk, annyira nincs messze egymástól a Pilis és a Hargita, hogy akár 7 év kellene ahhoz, hogy eljussunk egyik hegycsúcstól a másikig. Hány kilométer ez? Igen, annyira nincs messze, de nem mindegy, hogy hogyan járjuk be, és ha azt tesszük, amit mi tettünk, hogy a Kárpátok belső peremén megyünk végig, akkor ez egy 1500 kilométeres, igen komoly hegyi túra. Itt van a Levente előtt egy térkép nyitva. Hogy merre kell menni, az mit jelent? Hogy a Kárpátok belső részén? Ha legelején kezdjük, akkor ugye a Pilis-Hargita csoportnak az indulása az Békás megyere indult egy zászlóval. És egy gitárral. De hogy spontán egy délután? Itt ennek a megszervezését a teljes csapat szellemét Hegedűs Gergely indította el. Én a végén csatlakoztam. 13-an indultunk az első túrán. Ezzel az zászlóval, ami itt van előttem a képen, Pilis-Hargita túra, az van ráírva. Van, és azért... Kinek jutott eszébe, hogy megfesse ezt a zászlót? Az már az én ötletem volt, és az én előkészítésem, hogy ez a zászló megszületett, viszont maga az a gondolat, hogy össze kell kötni a Pilist a Hargitával, az egy ismerősömtől érkezett, aki csak annyit mondott, hogy ha ezt a két hegységet összekötjük, de nem mondta meg a módját, akkor a magyarságnak az egysége helyreáll. Soha életemben előtte nem találkoztam vele, akkor egy 6 óra hosszásat beszélgettünk a Gellért-hegyen, és elmondta, hogy ezt miért kell megtenni, ezt az összekapcsolást, de nem mondta meg az eszközt, és 2 évvel később, 2005-ben jött meg bennem a gondolat, hogy hát kössük össze egy gyalogtúrával. Hát ez a legegyszerűbb. Te is túráztál egyébként? És persze, előtte kezdtem járni Erdélybe, rengeteg túráztunk, ez a dolog nem állt tőlünk távol, rengeteg ilyen ismerősöm volt, akire tudtam, hogy számíthatok, de és így indult el. És Debrecenben. Tehát sík területen születtél tulajdonképpen. Nekünk mindenképp mennünk kellett ahhoz, hogy valami hegyet lássunk. És hogy lettél a hegyek szerelmese? A debreceniekre az azért nem jellemző, nem? Ők szeretnek így messzire a távolba tekinteni. Hát nagyon szép dolog, ott a síkon szétnézni, és ott a Petőfi nyomdokain elindulni a Nagy-Alföld útjain, de valami őszintén, hogy gyerekkorom óta a Bükkbe jártam, a szüleim ott vettek hétvégi házat, és amikor tehetjük, mi a hegyekbe megyünk, mert nekünk unalmas azért az a lapos terület ott.
Hát Leventék nincs ilyen gond. Levente, te hol születtél? Székelyföldön? Székelyföldön, Gyergyócsomófalon születtem, és Budapesten élek. És Budapesten hiányoztak mindig ezek a nagy hegyek, meg az a fajta nyugalom vagy csend, ugye? Inkább azt kell tudni a hegyekről, hogy az imént elhangzott be, hogy a síkságon szép szétnézni, de fölmész egy hegycsúcs, és onnan nézel a távolba, akár a Madarasi Hargitáról, akár bármelyik magas hegyről, az a látvány, az a kilátás a szép. Hát meg ott az ember lelke is dagad, nem? Ahogy így a távolba elmereng. Igen, tehát ha fölkerülsz a legelső az a Nagymező havas. A Görgényiben. A Görgényi havasokban az 1777 méter magas volt, és hát egy nap alatt fölmentünk 1 kilométer magasságot, 1000 méter. Már hogy szintkülönbséget. Én 24 kg zsákkal mentem, a másik barátunk a Boci 29 kg zsákkal, fölmenni 1000 méter magas egy nap alatt, és szerintem ez egy elég szép teljesítmény. Ez kemény fizikai teljesítmény. Nekem van olyan ismerősöm, aki azt szokta mondani, hogy neki az a rossz a túrázásban, hogy folyamatosan távolodunk a célunktól. Mert hogy utána ugye újra le kell menni. De hát valami gyönyörűsége mégiscsak van annak. Igen, egy székely barátom úgy fogalmazta meg egyébként, vele sokszor kimentünk a Pilisbe, hogy ez azért kell, mert az ember ilyenkor kimegy, és onnan fentről visszanéz az életére, úgymond, tehát látjuk mondjuk esetleg Budapestet, vagy látjuk azt a helyet, ahol lent vagyunk, és egy ilyen emelkedettebb állapotban talán a saját dolgainkat is jobban át tudjuk tekinteni. Ez az egyik, a másik pedig, hogy megtisztul az ember pont az ilyen fizikai próbák miatt is, és nagyon nagy mértékben átveszi a természetnek a hangulatát, a ritmusát, tehát nagyon nagy tisztulás. És ezt pont a Pilis Hargitán éltük meg, mert ugye sátrakkal mentünk, több napos túrákra, és körülbelül ugye a második, harmadik nap tájékán érzi ezt az ember, hogy úgy átvette a természetnek a ritmusát, és annál csodálatosabb nincs. És akkor még tudod, hogy még van hátra mondjuk 4 nap, és tudod, hogy még addig biztos, hogy ebben benne tudsz maradni. Bármennyire is nomád. Ott félbe, ugye, hogy 2007-ben indultatok először útnak? 2005-ben, tehát 2 évvel a beszélgetés után, ami a Gellért-hegyen történt, jött ez az ötlet, hogy akkor úgy lehet összekötni a két hegységet, hogy bejárjuk a köztelevő láncot, és hát egy csodálatos dolog történt, mert ahogy jöttem haza Székelyudvarhelyről, ugyanis ott síelés után jött ez az ötlet, Madarasi Hargitán. Ahogy jöttem haza Székelyudvarhelyről, Farkaslakán kiszálltam az autóból, és ott volt egy könyv, aminek az volt a cím, hogy a Hargita, és azzal kezdődött, hogy a Pilistől a Hargitáig egy újharmadkori vulkáni lánc húzódik, aminek a legfiatalabb tagja a Hargita, és a legidősebb tagja a Pilis. Folyamatos ez egy folyamatos hegylánc, ott lehet is látni a térképen, hogy elindul a Pilissel, ahogy az általános iskolában is tanítják, hogy ugye van a Pilis, a Börzsöny, a Cserhát, a Mátra, a Bükk és a Zemplén, az odáig rendben van, csak hogy ez folytatódik ám, tehát itt azért a magyarságnak az öntudatát is egy picit helyre teszi ez a dolog, mert a Zemplén az folytatódik a Szaláncival, régen úgy hívták, hogy Eperjes-Tokaj hegyvidék, és a Szalánci után pedig elfordul, tehát ez már felvidék, ott pedig elfordul keletre a lánc, és megyünk tovább a Vihorláttal, majd jön Kárpátalja, 3 Kárpátaljai hegység, majd 10 erdélyi hegységgel jutunk el a Hargitáig. És ez azért is jó, mert sokkal barátibb, ugyanis nem 2000-es hegyek, hanem általában ilyen 1000-1500-as hegycsoportok, amit hát azért könnyebb volt bejárni. És ez a belső láncolata a Kárpátoknak, nem tudom mennyire tudják, de azt el kell mondani, hogy a Kárpátok az egy dupla láncolatot alkot, és ez az a belső lánc, amit mi bejártunk.